A korábbi évektől eltérően Orbán Viktor a köcsei piknikre érkezve megállt és hosszan válaszolt az újságírók kérdéseire. Kérdeztük Tiborcz Istvánnal való üzletelésről, Magyar Péterről és az egészségügy helyzetéről is. Állami egészségügy helyzete az rendben van, miniszter? Semmi sincs. Úgy vagyunk, mint Bécsben. Minden rendben van, de semmi sincs a helyén. De miért nem sikerült 14 év alatt elfogadható szintre hozni az állami egészségügyet? Hallgassuk meg. Én vagyok a keresztény testvérek! Régen gyalázat, hogy ne álltok szóba választó polgárunkkal. Próbálkozok. Itt vagyunk, Viktor, de nem Bécs! Hát megvárnák, amíg Maradj már egy kicsit csöndben, hogy mondja el! Várják meg, amíg elmondja, légy szíves! Tehát minden évben megyünk előre. 8000 orvossal többen dolgoznak ma Magyarországon, mint 2010-ben. Megemeltük a béreket. A klimatizált helységeknek a száma minden évben nő. Tehát minden évben megyünk előre az egészségügyben is. Természetesen nem értünk a munka végére. Milyen állapotban van jelenleg a Fidesz-KDNP és a polgári jobboldal? Hát 45%-ot kaptunk az európai parlamenti választáson, ami a legjobb európai eredmény, ezzel listavezetők vagyunk, mi vagyunk Európa legerősebb politikai szervezete. Mindenkinek vállalkozó. Tessék? Azt mondta Olaszországban, hogy beavatkozik ön is az amerikai választásokba annyira, amennyire a demokraták beavatkoznak. Azt mondtam, hogy az egyensúly fontos dolog, igen. És ez hogyan történt? Hogyan alakult? Ön olvas sajtót? Sajtón keresztül? Nem, hát ott megírják. Hallott arról, hogy felfüggesztették azt a papot, aki megáldotta az ön irodáját? Hallottam, igen. Mit szólt ez a sztorihoz? Hát az egyházi személyek ügyei azok az egyházakhoz tartoznak, és ugye én is bízok a saját egyházi közösségem vezetőjében, bár én kábelista vagyok, de én bízok a katolikus egyházi vezetőkben is, hogy az ilyen helyzeteket meg tudják oldani. Hát itt vannak a Facebookosok, kérdezze meg őket. Kérdezze meg a Facebookosokat. Ilyen a Facebook. Kellő prioritást élvez az egészségügy a kormány munkájában, meg abban, amennyit költenek. Például a Vodafone 500 milliárdot költöttek, a reptérre 1200 milliárdot. És ehhez képest az egészségügy az úgy néz ki, ahogy Magyar Péter például zsírra szelt port talált az egyik kórház plafonján. Óvatos lennék, tehát a reptér az egy nemzeti vagyonnak a visszavásárlása. A Vodafone megvásárlása az egy történelmi lépés, hogy Magyarországnak legyen magyar kézben lévő infokommunikációs, telekommunikációs nagy nemzetközi erejű cége. Ezek mind fontos, szükséges lépések. Ezeket nem állítanám szembe egymással, mindegyikre szükség van. Egyikre is lehet költeni, meg a másikra. Költünk mind a kettőre. Egyikre is költünk, és a másikra. Most, hogy látszik a belpolitikai átrendeződése, hogy látja, a Fidesznek kell megújulnia, vagy nem? Hát a nézze, ha már az előbb az egyházi személyekről volt szó, tehát az eklézsiát mindig meg kell reformálni. Ez egy alaptörvény. Tehát mindig kell megújulás. Az jó dolog. Most például erről fogok beszélni, a megújulásról, mert ugye egy új világgazdaság jött létre jól láthatóan itt az elmúlt időszakban. Az új világgazdasághoz alkalmazkodnunk kell új gazdaságpolitika. Arról fogok beszélni, hogy az milyen legyen. Aminek a szíve közepe is lényeg, az a gazdasági semlegesség, mert azt gondolom, azt hiszem, arról vagyok meggyőződve, hogy gazdasági sikert Magyarországnak a gazdasági semlegesség hoz majd. Erről például hosszan beszélek. Ez a megújulás része. Megérzi a Magyar Péternek a Lizabárnak ezek a jó eredményei a közvéleménykutatások? Hát volt egy választás, kaptak egy elég jelentős bizalmat, sok sikert kívánok. Ki a jobb ellenzék, Gyurcsány Ferenc vagy Magyar Péter? Tessék? Ki a jobb ellenzék, Gyurcsány Ferenc vagy Magyar Péter? Hát ha úgy lenne, hogy mi választhatunk, akkor jó lenne, de tudja, nem mi választunk. Ezt majd a választópolgárok döntik el, akit ők, mert a választópolgárok kiállítanak, nekünk azzal kell megbízni. Ön szerint az etikus, hogy a magyar kormány az önvejéhez köthető cégektől vásárolt több mint 500 milliárd forint értékben irodaházat? Az etikus, hogyha betartjuk a szabályokat, minden szabályt be kell tartani. Hogy ilyen közeli családi összefonódások vannak, és így költ a magyar állam 100 milliárd? Minden szabályt be kell tartani, és a szabályok mindenkire vonatkoznak. Lázár János miniszter arról beszélt, hogy vállalni kell a közélet és belpolitikai vitákat, szakpolitikai vitákat. Elképzelhető, hogy a Fidesz fókuszt tévesztett azzal, hogy főleg
ön is akár, hogy főleg külpolitikai kérdésekben exponálja magát az utóbbi időben, akár a béke kérdését? Szerintem nem, mert a legfontosabb belpolitikai kérdés ma a háborúja, a béke kérdése. A legfontosabb belpolitikai kérdés az az, hogy sikerül a magyar gazdaságnak a megváltozott világgazdasághoz alkalmazkodnia. Nem választhatók, Európai Uniós tagok vagyunk, az uniós kérdések egyszerre nemzetköziek, de hazaiak is. Nem választanám el ezeket egymástól. Említette, Orbán Balázs arról beszélt, hogy akkor lehet vége a gazdaságról szóló vitának, hogyha Matolcsy Györgynek lejár a mandátuma márciusban. Egyetért ezzel, akkor meg egy vita, hogyha... Először is a gazdasági vitáknak sosincs vége. Mert a gazdaság egy olyan dolog, amiről mindig lesznek viták. Mert van, aki egyfajta módon, mások meg másfajta módon képzelik el a jó gazdaságot. Tehát a gazdasági vitáknak sosem lesz vége. Az a kérdés, amire ön utal, az, hogy a jegybank és a kormány között lesz-e vége vitának, arra az a válasz, az a legjobb, ha el se kezdődik. A jegybank és a kormány között ne legyen vita. Ha van vita, annak megvannak az okai, erről Orbán Balázs világosan beszélt. Nagyon remélem, hogy miután a mandátumok lejárnak, ez a kérdés megoldódik. Türelmes és csendes. A gazdasági semlegességet miként képzelni el? A kormány hogyan tud ebben? A gazdasági semlegesség az, hogy kimaradni a háborúból, nem blokkosodni, nem támogatni szankciós politikát, és mindenkivel kereskedni és jó gazdasági együttműködést kialakítani. Ezek a számok elég jól néznek ki, ha például megnézi, hogy Magyarországon mennyi külföldi tőke dolgozik jelen pillanatban, akkor azt fogja látni, hogy mondjuk a németek olyan 25 milliárddal vannak jelen, az amerikaiak 9 milliárddal, és Kína is 9 milliárddal, és utána Dél-Korea következik. Szóval nagyjából a mostani állapotunk az jól mutatja, hogy mi időben megéreztük, hogy blokkosodás helyett inkább egy egységes világgazdaság minden fontos szereplőjével ápolt jó kapcsolat adhat megoldást a magyar gazdaság helyzetére. Van-e még kérdés? Az Európai Uniótól, tehát mit gondol, azok a pénzek, amiket az Unió visszatart, azok megérkezhetnek? Van elég sok magyar történelmi személyiség, akire fölnézzünk, nem kell külföldön keresgélni. Igen? Számít még pénzre az Uniótól azok a pénzek, amiket visszatartanak, számít arra, hogy ezek megérkezhetnek? Én mindig meglepődök ezen a kérdésen. Hát azért, mert nekünk ott van 12 milliárd a számlánkon. Tehát arról beszélünk, hogy nincsenek EU-s pénzek. Hát hogy a fészkes fenében ne lennének? Jelen pillanatban nekünk van 12 milliárd a számlánkon, ami arra vár, hogy bevonjuk a magyar gazdaságba. Én meg arra várok, hogy a kiírt pályázatokat a magyar vállalkozók megvalósítsák, a költségvetés kifizesse, és mi utófinanszírozásban azt megkapjuk. Tehát ma nem az a helyzet, hogy nincsen pénz, hanem ott van a pénz, csak nem tudjuk elég gyorsan bevonni, habár ennek a 7 éves költségvetésnek a leggyorsabban forrás felhasználó országa első vagy második helyen a 27-ből éppen Magyarország. Tehát óvatos lennék még a kritikával is. De ma nekünk nem az a problémánk, hogy nincs pénz, hanem hogy hogyan tudnánk gyorsabban bevonni. Ez a 12,5 milliárd dollár, pontosabban euró, ez hosszú évekig ki fog még tartani. Nekünk nincs EU-s pénzhiányunk egyáltalán. Úgyhogy az a helyzet, hogy ez a dolog, hogy EU-s pénz jön, nem jön, ez nem tűnik egy értelmes vitának. Miből áll az ön béketerve, miniszterelnök úr? Hát leírtam, és az miután kiszivárgott, közzé is tettem, úgyhogy elnézést, hogy a saját magam írásának olvasására sarkalom önöket, leírtam pontosan, hogy mit kellett volna tenni július elején. Azt írtam le, hogy ha július elején néhány dolgot megtennénk, akkor az eszkalációja a konfliktusnak a következő 2-3 hónapban elkerülhető lenne. Most összevetik a július elejé helyzetet a mostani szeptember elejével, ez sokkal rosszabb, mint volt. Ha az Unió akkor elfogadta volna bármelyik elemét a javaslatainknak, ma sokkal kisebb lenne a baj. Egyébként a békemisszió nem ért véget, egész nyáron dolgoztam rajta, nemzetközi munkát végzünk, lesznek látványos kezdeményezések, amelyek már szeptember hónapban is megfigyelhetők. Dolgozni kell rajta. Említette, hogy nemzeti érzelmű fiatalok kerestettek. Miért ennyire kevésbé népszerű a Fidesz a fiatalok körében jelenleg? A Fidesz nagyon népszerű a fiatal körében. Köszönöm a fiataloknak a támogatást. Nem véleménykutatások alapján a Tisza népszerűbb a fiatal 30 év alapján. Hát majd várjuk meg a választást. Én azt tudom mondani, hogy mi 45%-ot kaptunk a választáson, a második párt utánunk következő legerősebb meg 30-at. Hol írjam alá 26-ra ezt? Zelenszky elnök tájékoztatta, hogy utána másnap Putyinnal fog találkozni? Nem. De ez egy rendben van így békemisszió tekintetében, hogy úgy tárgyal a két féllel, hogy nem tájékoztatja őket arról, mint hogy Putyin urat sem tájékoztattam azt, hogy előtte meg Zelenszky urat fogok. Csak nyilván tudott róla, hiszen előző nap. Igen, tehát a diplomáciai akciókat, azokat gondosan kell megtervezni, és hogy mikor, kinek mit érdemes erről tudni, azt egyenként kell eldönteni. Ebben a békemisszióban az volt a helyes, ahogyan eljártunk. Miniszterelnök úr, nekem az lenne a kérdés, hogy miért került a Facebook oldaláról a Bessegerdi alapú közös posztját? Kérdezzék meg a Facebookosaimat, meg hogy mikor törölték.
Azt hiszem tegnap. Az ki van zárva. Magyar gazdaság helyzetéről mit gondol? Folyamatosan egyre rosszabb adatok jönnek, a negyedéves növekedés. Nem, egyre jobb adatok jönnek. Hát én azt látom, beruházási mutató is rekordban. Tisztázzuk, hogy miről beszélünk. Azt nézzük, hogy ebben az évben a gazdasági növekedésünk Európában az országok első harmadában található. És ez a gazdasági növekedés, ami most van... kellett a várakozásait amíg élünk, reményünk. Tehát az a lényeg, hogy ma a tényleges gazdasági növekedése a magyar gazdaságnak az Európa első harmadában van. Én ezzel nem vagyok elégedett, akkor leszek elégedett, ha az első lesz. De lehet első a következő évben. 3-5% közötti növekedést szeretnénk kipréselni, vagy kiszuszakolni valahogy a magyar gazdaságba. Ez nem lehetetlen a következő évben. Vannak simulások az amerikai partnerekkel, amiatt, hogy Magyarország közeledik Kínához? Nem, hát azt mindenki tudja a magyar külpolitikáról. A mi fölfogásunk szerint a külpolitika lényege barátok és szövetségek építése. Barátságok és szövetségek. Az, hogy két ország egymással nincs jó viszonyban, az nem zárja ki, hogy mi mind a kettőre jóba legyünk. Ha jól néz neki a világ, akkor blokkokra esnénk szét, ezt nem szabad megengedni. Az az érdekünk, hogy a világgazdaság ne essen szét blokkokra. Mi egyszerre tudunk jóba lenni az amerikaiakkal, a kínaiakkal, a japánokkal, az arabokkal, meg az Európai Unióval is. Tudják rólunk, hogy mi egy szuverén ország vagyunk. A külügyminisztertől kért tájékoztatást, miután kiderült, hogy ez egy a moszkvai HEPA irodához köthető cég bukott le azzal, hogy rádiótelefonokat akart csempészni Oroszországba, kijátszva ezzel a szankcióval? Az ilyen típusú ügyekről a nemzetbiztonságot kell megkérdezni. A nemzetbiztonság egyre semmilyen problémát nem jelzett ezzel kapcsolatban. A magyar nemzetbiztonság. Az amerikaiaknak van problémájuk, de a magyar nemzetbiztonságnak nincs. A magyar nemzetbiztonságnak nem probléma, hogy valaki kijátszva a szankciókat, rádiótelefonokat csempész? A magyar nemzetbiztonságot a magyar nemzetbiztonsági szervezetek védik, és egyelőre olyan problémát, hogy visszahatna a magyar nemzetgazdaságra, vagy nemzetbiztonságra, még nem megy ezzel. Ön rendre azt mondja, hogy elmennék, mert közben nekem kéne tartanom egy előadást. Igen. Nézze, a leghatékonyabb miniszterünk felelős a közlekedésért. Szerintem az elmúlt évtized legnagyobb szenzációját ő érte el. Csak hát az országbérlet. Ha összeveti, hogy mennyi ember használta a vasutat Lázár János előtt és Lázár János után, akkor megkapja a munkájának a bizonyítványát. Ez egy óriási növekedés, és nagy dolog, és örülünk is neki. Mint ahogy persze van gond az egészségügyben, oktatásban is, de az egészségügyben is csak a legnagyobb elismeréssel tudok beszélni az ápolónőkről, az ott dolgozókról. Hát amikor... Péter sose életemben nem jártam. De a sportkórházba szoktam járni, igen. Most nem mondom meg, hogy milyen vizsgálatok érdekében ez maradjon az én férfias titkom. Igen. Ne vicceljen, hát ha valahol valamit tudnak az ország tényleges állapotáról, na az a kormány. Mondok egy példát. Mondok egy példát. Hát a magyar kormánynak az egészségügyért felelős államtitkára az egy volt kórházigazgató. Hát őt akarják kioktatni egészségügyből. Hőmérőkkel, viccelnek? A magyar kormánynak az államtitkára az nem csak egy orvos, hanem kórházigazgató volt. El akarják neki magyarázni, hogy milyen helyzet van a kórházakban. Viccelnek? Persze. Hát minden meleg van, és minden évben nehéz a helyzet, és minden évben kellenek az orvosok, és minden évben kellenek az ápolónők, hogy helyt tudjanak állni. Minden évben nő a klimatizált egészségügyi műtők, egészségügyi ellátóhelyeknek a száma. Minden évben. Idei évben is nő. Nőni fog. Igen. Most mondom önnek, hogy a következő évben több klimatizált egészségügyi ellátóhelyünk lesz, mint az idén volt. Az idén pedig több van, mint tavaly volt. Ott is dolgozunk. Nem vagyok európai képviselő. Igen. Szeptember 18-án a soros elnökség, amikor... Igen, eleget fogok tenni a soros elnökségből fogadó kötelezettségemnek, állok az Európai Parlament minden képviselőjének a rendelkezésére. Miniszterelnök úr, abban, hogy most megállt a korábbi évekkel ellentétben nem ment be, hanem válaszol a kérdésekre, abban szerepel a Magyar Péter által jelentett nyomás? Nem, egyszerűen hiányoztak. Köszönöm szépen. Tiszteljen meg az, hogy elfogadja a